Szigorú szabályokat kellett bevezetni a szombathelyi hajléktalan ellátó szervezetnél a járvány miatt. A szervezet ráadásul fogyatékosokat is ellát, illetve a közfoglalkoztatást is ők koordinálják a városban. A szakemberek azt mondják, hogy a gyakran változó szabályok tovább nehezítik a helyzetet. A szombathelyi hajléktalanokat ellátó szervezet adományokból is kapott eszközöket és vegyszereket a vírus terjedésének lassításához. A fedél nélkül maradt emberek ellátását is igyekeznek megszervezni, ám nincsenek könnyű helyzetben. A hajléktalan szállóra betérők nagy része ugyanis a legveszélyeztetettebbek közé tartozik. Nincsenek jó egészségügyi és pszichés állapotban, nagyon sok a krónikus beteg, nagyon sok a szív- és érrendszeli problémával küzdő, valamint rengeteg a pszichiátriai beteg, és őket, nekik bizony nagyon fontos az, hogy az egészségüket meg tudjuk védeni, és tájékoztassuk őket arról, hogy mi ez a vírus, mit tudunk közösen megtenni annak érdekében, hogy megvédjük őket. A szociális ellátó intézményekre vonatkozóan az országos tiszti főorvos teljes látogatási, illetve elhagyási tilalmat rendelt el, így stábunk sem mehetett be az épületbe. A hajléktalanok esetében nem könnyű betartatni a kijárási tilalmat. Ezt itt nálunk nehéz megoldani, mivel egy épületben van az átmeneti szállás és az éjjeli menedékhely, ugyanis utóbbira ez nem vonatkozik. Ennek ellenére mi próbáljuk ezt betartani, és egy nap kétszer két órában határoztuk meg a kijárást mind a két ellátási formát igénybevők számára. A lakók számára az ételosztásnál a maszkok használatát is kötelezővé tették, és nem mehetnek egymáshoz egy méternél közelebb. Az eddigi tapasztalatok azt mutatják, hogy az érintettek betartják a szabályokat. A szállón egyébként 20 percenként fertőtlenítenek, és naponta kétszer mérnek lázat.